Bocsánatot kérek, hogy nem beszélek elég jól magyarul, szóval angolul fogok beszélni, és a pásztor fog fordítani, hogy lehet, hogy jól lesz egy konferencia. If we could begin with Psalm 107, if you have a Bible. Nyissuk ki a Bibliánkat a 107. Zsoltárnál. Just a couple of verses to focus our attention. Csak néhány versre szeretném felhívni a figyelmünket. My testimony is what the Lord has done for me. It's not about me, it's about Him. És a bizonyságtételem nem rólam szól, hanem amit az Úr tett az én életemben. So Psalm 107 verses 1 and 2. Tehát a 107. Zsoltár első két verse. Magasztaljátok az Urat, mert jó, mert örökké való az ő kegyelme. Ezt mondják az Úrnak megváltottai, akiket megváltott a szorongatónak kezéből. The Lord is good. Jó az Úr. He's always good. Mindig jó. And everything He does is good. És minden, amit tesz, az jó. And what He has done for me in my life, I would like to give testimony. És arról szeretnék bizonyságot tenni, amit az Úr tett az én életemben. First of all, perhaps in the matter of salvation, we read, His mercy endureth forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom He hath redeemed, and He has saved me from my sins. Azt olvassuk itt a versben, hogy örökké való az ő kegyelme, ezt mondják az Úrnak megváltottai, akiket megváltott. És az Úr engem is megváltott. I was born in Germany. My father was born in Romania. My mother was born in Austria. Én Németországban születtem, de édesanyám Ausztriában, édesapám pedig Romániában. And when I was 3 years old, the family moved to Australia. És mikor 3 éves voltam, akkor a családom Ausztráliába költözött. That was in 1950. 1950-ben. Dad was Roman Catholic and Mum was Lutheran. Apukám római katolikus volt, anyukám luteránus. I grew up in a nominal Christian home. És névleges keresztény családban nőttem fel. I went to a Christian boys' school. Keresztény vagy hívő fiúiskolába jártam. But in my teenage years I gave away what I thought was Christianity. De 14 éves koromban feladtam azt, amiről azt gondoltam, hogy ez a kereszténység. When the Catholic Church changed some things. Amikor láttam változásokat a katolikus egyházban. So then I turned to Buddhism and Taoism and alternative lifestyle. Akkor a buddhizmus felé, keleti vallások felé fordultam, és egy alternatív életvitel felé. And when I was 33 years old, és 33 évesen I discovered that the Lord loved me. Megtudtam azt, hogy Isten szeret engem. Gave His life for me. És életét adta értem. And then all my self-effort would amount to nothing. És hogy az én saját erőfeszítéseim által semmit nem érhetek el. Part of what led me to that disillusionment with what I thought was Christianity. És az a kereszténységben, vagy amitről azt hittem, hogy a kereszténység abban való csalódásomhoz az vezetett, was my auntie coming to know Christ as a result of her having cancer and surgery. Hogy az én nénikém megismerte Krisztust és elfogadta a megváltást annak kapcsán, hogy ő rákbeteg volt és műtétre szorult. And she was given 2 years to live. És 2 évet adtak neki. And I was with her when she died. És ott voltam vele, amikor ő meghalt. I've never seen anybody die before. Azelőtt soha nem láttam senkit meghalni. I've never heard anybody thank God for a cancer before. Soha nem hallottam ilyet, hogy valaki hálát adna Istennek a rák betegségért. And that she was looking forward to going home. És hogy ő várta azt, hogy hazamehessen. And I thought then if I could ever find out what she had, that's what I need. És akkor azt mondtam, hogy ha megtudhatnám, hogy ő neki mi volt a birtokában, akkor nekem is az kell. And through many circumstances in 1981 I found what she found. És 1991-ben megtaláltam azt, amit ő is megtalált korábban. At 33 years of age, that the gospel is what I needed. És 33 évesen megértettem, hogy az evangéliumra van szükségem. And I recognized that I was a sinner. Felismertem, hogy bűnös vagyok. We had friends tell us that your Catholic faith is worthless. És mondták a barátaim, hogy ez a katolikus hit nem értékes, vagy nem hasznos. Your Buddhism, everything else will not save you. És ez a buddhizmus és minden más az nem fog megmenteni. But the Lord Jesus Christ can and will. Hanem egyedül az Úr Jézus Krisztus képes és hajlandó. So I trusted Him, and I'm glad that as I read whom He hath redeemed from the hand of the enemy, that applies to me. És nagyon boldog vagyok, mert amit itt olvashatunk, hogy akiket megváltott az Úr,
és engem is megváltott. And if you're here and you know Christ as Savior, He has redeemed you as well. És hogyha te itt vagy úgy, hogy Krisztus már téged is megváltott, akkor te is ennek örvendezhetsz. And we are now brothers and sisters. És ezért mi testvérek vagyunk. The passage in Romans chapter 2 verse 4 tells us that it is the goodness of the Lord that leads us to repentance. A Rómabeliekhez írt levél második fejezetének 4. versében arról tesz bizonyságot Isten igéje, hogy az Istennek jósága megtérésre indít. And I found that the Lord's goodness drew me to Himself. És én is ezt tapasztaltam, hogy Istennek jósága volt az, ami magához vont engem. Then in 1985, És 1985-ben, the Lord called us to study for the ministry. so in 85, 1985. 1995-ben elhívott az Úr, hogy tanuljunk, hogy tudjuk őt szolgálni. So we went to Bible college. Ezért elmentünk a Biblia főiskolára. Moved nearly 2000 kilometers 2000 kilométerre arrébb költöztünk. to a city we'd never been in. Egy olyan városba, ahol még soha nem jártunk azelőtt. 3 children, 3 gyermekkel. no job, Nem volt munkahelyem. no prospects in the human sense. Emberi szemmel nem volt semmilyen jövőképünk. But we believed the Lord called us, so we knew that we could trust Him. De hittük, hogy az Úr elhívott bennünket, és tudtuk, hogy benne bízhatunk. So 4 years of Bible college. Tehát 4 évig tanultunk a Biblia főiskolán. The church, Calvary Baptist Church, És ez a Calvary Baptista Gyülekezet, which is Brother Billy's supporting church. ami aki itt volt múlt vasárnap, a Bill testvér, ő neki a támogató gyülekezete. The Lord called us to be there in 1987. És 1997-ben oda hívott minket az Úr. And I had the privilege 87-ben. to pastor the church for 29 years. Szóval akkor 29 évig az volt a kiváltságom, hogy ennek a gyülekezetnek a pásztora lehettem. We grew from small beginnings És to a large congregation. kezdetben kicsi volt, de megadta az Úr, hogy növekedett egy nagy gyülekezet. Our own property, many missionaries. És lett saját tulajdonunk, birtokunk, illetve épületünk, és misszionáriusokat támogathatunk. And we saw the Lord's hand in our life. És láttuk az Úr kezét a mi életünkben. And we give thanks that the Lord is good. És hálát adunk azért, mert az Úr jó. Then in 2013, És 2013-ban, I was, after a very long story, and medically they describe it as an accidental find. és rövidre fogva a hosszú történetet, tehát ezt egy véletlenszerű orvosi vizsgálattal állapították meg, They discovered that I had pancreatic cancer. hogy hasnyálmirigy rákom van. So after 10 hours of surgery and a month in hospital with complications where I nearly died. És egy 10 órás műtét követte ezt a felfedezést, és egy hónapot töltöttem a kórházba, és halál küszöbén álltam. Nearly a year of recovery. Egy évbe telt, amíg helyreálltam. I had to step down as the pastor. És ezért le kellett mondanom a pásztorságra. Because a pastor needs to be fully fit. Mert a pásztornak teljesen Needs to be able to do everything. képességének tudatában kell lenni, mindenre késznek kell lennie. Even though I can't play the piano. Én nem tudok úgy zongorázni, mint egy pásztorotok, de azért egészségesnek kell lenni egy pásztornak. But we had one of our men that we have trained over the years, and he is now pastoring Calvary Baptist De volt Church. ott egy férfi, akit képeztünk az évek során, és tanítottuk őt, és most ő a Calvary gyülekezetnek a pásztora. When I was in hospital, I discovered that the words of Psalm 23 are absolutely true. És ott a kórházban átéreztem, hogy a 23. Zsoltár szavai mennyire igazak. I didn't really understand what it meant to be led to a green pasture. Nem értettem addig, hogy mit jelent az, hogy füves legelőkre vezet engem. Because my green pasture was a hospital bed. Mert számomra ez a legelő egy kórházi ágy volt, A barren place. egy puszta hely. But I learned that where He leads is the best place to be. De megtanultam, hogy ahova az Úr vezet, az a legjobb hely, ahol lehetünk. And in Ephesians we're told to redeem the time because the days are evil. Az Efézusnál azt olvassuk, hogy áron is megvegyétek az alkalmatosságot, mert a napok gonoszak. So while I'm not able to pastor anymore, I preach occasionally and help others and minister in other churches.
Tehát pásztorolni már nem tudok az egészségem miatt, de szoktam prédikálni, szoktam segíteni másik gyülekezetekben. And it's just a blessing to be here today. Tehát áldás itt lenni mai napon. And to tell you that even though you have people away, és megosztani veletek, hogy ha bár vannak, akik most nincsenek itt, things are difficult, és vannak nehézségek, you have to drive an hour to get here. vagy egy óra hosszára kell utazni, hogy ide jöjj. The Lord has His way of bringing us together as His people. De az Úr mégis együvé hoz bennünket, mint az ő népét. To encourage one another. Hogy bátorítsuk egymást. To serve Him. Hogy szolgáljuk őt. And to say so. És hogy elmondhassuk. Let the redeemed of the Lord say so. Hogy mondják az Úrnak megváltottai. Whom He hath redeemed from the hand of the enemy. Akiket megváltott az ellenségtől, a szorongatótól. Our enemy is not flesh and blood, the Apostle Paul tells us. Pál apostol azt mondja, hogy nem test és vér ellen tusakodunk. But it is the wicked one who is our opponent. Hanem ami a gonosz lelki hatalom ellen. And as we seek to serve Him together, He will be glorified. És amint szeretnénk együtt szolgálni őt, ő megkapja a dicsőséget. So thank you for allowing me this privilege to stand before you. Tehát köszönöm ezt a kiváltságot, hogy itt állhattam előttetek. Looking forward to singing some familiar tunes with different words. És nagyon jó, hogy együtt énekelhetünk ismerős dallamokra, de magyar más szöveggel. And to hear the word preached. És hogy hallgathatjuk az ige hirdetését. In 2013 we were in Hungary and we heard your pastor translate for a man in Pécs. 2013-ban itt voltunk Magyarországon, és ott Pécset hallottuk a ti pásztorotokat, hogy ott is tolmácsolt. Hungarian is almost enough for us to hear that message in stereo. És magyarul is elég, de sokkal jobb volt így sztereóban hallani, angolul és magyarul. But today we hope to get fed, and I'm sure we will be fed from the Word of God by your pastor. Biztos vagyok benne, hogy ma is Isten igéjéből fogunk kapni táplálékot a ti pásztoratokon keresztül. Köszönjük szépen. Akkor 81-ben volt a megtérése? 81-ben, akkor nem jól mondtam. Tehát akkor 81 és akkor 85-ben mentünk Bible College-ba, és 87-ben a templom. Akkor hálásak vagyunk az Úrnak, hogy 81-ben megmentett, és így tudott használni az évek során. Köszönjük szépen a bizonyságtételet. Köszönjük szépen. Amen. Thank you.